Sok szeretettel és nagy tisztelettel köszöntjük a kedves nézőket a 2025-ös Dovit termékek bemutatóján. A tavalyi évben számos, fantasztikus eredményt sikerült elérnünk a horgászversenyeken, ehhez mérten alakítottuk ki 2025-ös termékkínálatunkat. Bízunk benne, hogy ezek a termékek is elnyerik a tetszéseteket, tartsatok velünk! ...2024-ben egy újabb sikeres évet tudhatunk magunkénak, amit köszönünk nektek, és úgy gondoltuk, hogy a 2025-ös évre nagyon nem kellett változtatgatni itt a termékeken, inkább én úgy gondolom, hogy csomagolásban, összetételben egy picit változtatgattunk, meg hát egy pár új termék azért kell, úgyhogy itt most Gergővel nektek be is fogunk mutatni az általános szekcióba. Az idei évtől több termékcsoportot is átcsomagoltunk specifikus zacskóba, hiszen ezek olyan termékek, amivel speciális módon speciális haltípusokat lehet megfogni. Kezdeném is egyből a tokhorgászattal, nagyon nagy népszerűségnek örvend évek óta a kifejezetten tokhorgászatra megalkotott etetőanyag és csali családunk, és ehhez ebben az évben társítottunk egy tok spommixet is. Ezek a pelletek egyértelműen odacsalogatják és helyben tartják olajos, hallisztos beltartalmukkal a nagyméretű, nagytestű tokhalakat. Igen, és ahogy látom is került bele sokkal nagyobb pellet is, mint az előző 2 verzióba. Igen, ez egy vegyes összetételű pelletcsomag, ugye létezik már egy általános 6 mm-es tokpellettünk, ennek van egy metódos változata, és ez kifejezetten az etetésre és a helyben tartásra szolgál. Természetesen a tokhorgászat mellett a pontyhorgászatára is tökéletesen alkalmas, hiszen hideg vízben a benne található halolajak tökéletesen helyben tartják a pontyokat is. Nézzük a következő egységet, az Amuros szekciót. Meglepők voltak az eladási számok. Miben rejlik ez a sikeresség? Igen, nagyon jól fogadták tőlünk, 2 éve van már a palettánkon a kifejezetten Amuros etetőanyag. Ennek a családnak a fő komponense a kukoricacsíra pelletőrlemény, amire az Amur nagyon jól reagált. Ráadásul ez a magas beltartalom egy nagyon jó tejsav és különböző ízesítésű aromákkal házasított keverék, és ebben az évben vásárlói visszajelzések, valamint saját tapasztalatok alapján szükség volt egy tejsav kukoricás ízesítésre is. Az amúrok után sokkal inkább pontyos téma következik. Attila, szerintem ez inkább a te asztalod. Van ugye a pontyos szériánk, ez a sárga csomagolás, és ugye volt régebben ugye a Komplettix ananász-banános etetőanyagunk. Ez megszűnt a Komplett TTX. Igen, megszűnt, és újra gondoltuk ezt a etetőanyagot, és akkor jött ez a Tropikál pontyos nevezetű etetőanyag. Ez egy nagyon élénk, nagyon sárga színű, ananász-banános, erőteljes, domináns ízű illető etetőanyag, amivel tulajdonképpen én úgy gondolom, hogy a felmelegedő vagy már a meleg vízben igazán sikeresek lehetünk. Nagyon finom a szemcsézete, egy rostálás után tökéletesen megáll a metódkosárba, abszolút lehet használni úszós horgászathoz, teljesen egy normál etetőkosaras horgászathoz, tehát a felhasználás az tulajdonképpen mindenevő, mondhatom ezt így, tehát mindenki megtalálja benne a számítását. A téli ponty ugye fekete színe miatt ugye hideg vízbe, tehát vagy most hideg időben, amikor letisztul a víz, akkor ugye bátortalanabbul lesznek a halak, és sokkal jobban beleolvad ugye a ajzatba. Ami nagyon fontos ennél a téli pontynál is, hogy ez is egy nagyon tömény, nagyon édes, nagyon mély behatású etetőanyag, és a szemcse mérete is ugye finomra van őrölve, tehát nem kell vele túl sokat bajlódni, egy rosta itt is, és akármelyik kosárba ez benne áll és benne van. És az is nagyon fontos információ, hogy ennek a fő komponense az őrölt CSL. Én látok itt a téli ponty mellett egy másik etetőanyagot, mi is ez? Ez a busa etetőanyag, és szintén nem véletlenül került ez is specifikus csomagolásba, hiszen a busa horgászat mint olyan egyáltalán nem nevezhető általánosnak. Egy régi-régi nagy kedvenc tért vissza újra a látótérbe, ez a Mela X, úgyhogy én nagyon sokat horgáztam ezzel annó még mikor más volt a neve, úgyhogy újra gondoltuk az egészet, ugye régen ez a Booster volt, a Black Booster. A féder és a szelektív pontyhorgászatnál is már előszeretettel használjuk a melaszt, mint kivonatot. Arra még szeretném felhívni a figyelmet, hogy a melasszal kevert etetőanyagok és bármilyen csalogatóanyagnál oda kell figyelni, hogy a tapadóságát mindenféle keveréknek növeli, de ugyanakkor ez pozitív dolog is lehet, hiszen ha egy olyan keverékre van szükségünk, ami ne bontson hirtelen,
adott esetben folyóvízen, vagy pedig azt szeretnénk, hogy az etetőanyagunk tovább maradjon a kosárban, akkor mindenféleképpen melasszal kevert etetőanyagra van szükség. Ebben a 4 féle verzióban kerül majd a boltok polcaira. Látok én itt melletted, Gergő, még 2 olyan szekciót, amiről érdemes pár szót ejteni. Ezek meglévő termékek, de mégis ezeket is bővíteni kellett. Nézzük előbb a magmát. A magma évek óta az egyik legsikeresebb sűrű arománk. Ez annak is köszönhető, hogy mindamellett, hogy metódféderezésnél kosárra tudjuk kenni, mivel PVA barát, a szelektív pontyhorgászatnál is tökéletesen fel tudjuk használni. 2 új ízt hoztunk idén, egy banánost és egy mangót. A mangót úgy gondolom nem kell senkinek bemutatni, hiszen évek óta az egyik legnagyobb slágeríz. A banán pedig egy olyan, amit elsősorban a pontyhorgászok szeretnek. Számos banános ízű, szelektív pontyhorgász csalival találkoztam már. Biztos vagyok benne, hogy a jövőben mi is meg fogunk tervezni egy hasonlót, de hogyha valaki a metódféderezésben szeretné használni, ott is tökéletes társ, hiszen kosárra kenve a mederfenéken fejti ki egyértelműen a csalogató hatását, és ez leginkább a hidegvízi horgászatoknál szokott előny lenni. Ugye 2 féle tulajdonképpen aromázós verzió létezik, ugye a kenjük, ahogy te is említetted, kenjük a kosára, de van, amikor nem szeretjük kenni, hanem fújni szeretjük. Így van. A mellette lévő dolog az egy 2 újdonság ismét, tehát hogy ezek is ugye meglévő termékek voltak, ugye a Method Spray, ebből is 2 új íz volt, amit úgy gondoltunk, hogy ki lehet hozni, és mutasd be kérlek egy pár szóba ezt a 2 Method Sprayt is. Method termékcsoport elképzelhetetlen, Method Sprayk nélkül szükség van hígabb aromákra, amik sokkal gyorsabban, sokkal robbanékonyabban fejtik ki a csalogató hatásukat, mind a 2 egy hígaroma. Azt tudni kell, hogy a tavalyi évben a Method Spraynk egy vajsav mangó ízesítésben volt kapható, viszont számos vásárlói visszajelzést kaptunk azzal kapcsolatban, hogy valaki ide húz, van, aki oda húz. Mi húztunk egy vonalat, és azt mondtuk, hogy jó, akkor megközöljük, mangó és vajsav, mind a 2 egy kifejezetten nyári aroma, és úgy gondolom, hogy senkinek nem kell bemutatni a fogolyságát. Nagyon intenzív, nagyon tömény aromával van ellátva, és biztos vagyok benne, hogy aki ezzel kezeli a kosarát, az nem fog kapás nélkül maradni. Elérkeztünk a csali szekcióhoz, ugye minden egyes ilyen új termék bemutatásnál ez a legizgalmasabb rész, de én úgy gondolom, a Flatters az egyetlen egy olyan csali típus, amin úgy a versenyben és az általános horgászatban mindenhova megfelelő. És ezen a sikeren felbuzdulva, hogy ez egy ilyen népszerű csali, gondoltuk, megcsináljuk a médium verzióját is, 4 féle ízben. És a médium verzióra azért volt szükség, egyszerűen igény mutatkozott arra, hogy a kicsi, apró méretű Flatters és a Flat-Up között legyen egy médium verzió, ezzel némileg a kisebb testű kárászokat vagy a kisebb pontyokat szoktuk kiszelektálni. Egyszerűen vannak olyan szituációk, amik a nagyobb méretre van szükség, ugyanaz az amorforma, ugyanaz a felhajtóerő, tökéletesen balanszírozott csali, és akár hétköznapi, akár versenykörülmények között bizton számíthat rá a horgász. Középen van nem véletlenül egy újfajta csale, ami teljesen új. Egy teljes újdonság. Teljes újdonság, igen, és ugye szeretünk mi is ilyen családokat létrehozni, hiszen hogyha kitalálunk valamit, amellé akarunk rakni egy csalit, egy aromát, vagy bármi ilyesmit. Ugyanígy alakult most is az Optimum Method Mix kapcsán, akkor csináljuk meg a csalikat is. Mit kell tudni ezekről a csalikról? Ezeknek a csaliknak a fő ismérve az, hogy ezek oldódó csalik, évek óta kísérletezünk azzal, hogy egy igazán jó metódos, de oldódó csalit csináljunk. Az oldódásnak a lényege az, hogy a vízbe érkezés követően viszonylag hamar dolgozni kezd, és a külseje felkacsonyásodik, ez a halnak a gyanúját némileg eloszlatja, gondolván, hogy már régóta vízben tartózkodik, és ez némileg tényleg elaltatja a halnak minden gyanakvását, nagyon gyorsan dolgozik. Az oldódás során az aromanyagok sokkal gyorsabban válnak ki, a csaliból fogósabbá teszik, ráadásul a dobozon belül dumbbell és golyóformát is elhelyeztünk, amit tulajdonképpen egy további pluszt jelent a csali számára. Folytassuk is a Forcolor termékekkel, ez egy régi-régi nagy kedvenc, és az eladások is azt mutatják, hogy töretlen a siker. És ugye ebből is van a 2, ugye a Wafters és a Pop-Up. A megszokott ízek azok maradtak, de úgy gondoltak, hogy akkor legyen egy 2 újabb íz. Mind a 2 esetében méz szilva és édes kukorica az új ízesítés. A Pop-Upra nyilvánvalóan akkor van szükség, amikor a víz magasabb rétegeiben, adott esetben vízközt horgászunk, a Wafter pedig önmagáért beszél. Hosszú évek óta az egyik legsikeresebb csalink, a horgászok nagyon szeretik ezt a 4 aktív, intenzív színt, az aromákat, tehát ez egy nagyon-nagyon fogós csali, és úgy gondoltuk, hogy ezt
nem szabad megszüntetni, sőt további ízekkel kell gyarapítani, és az édes kukorica, valamint a méz és a szilva egy olyan sláger íz, ami vélhetően tetszeni fog a horgászoknak. A végére hagytuk slusszpoénként, hogy az idei évtől nálunk is lehet gumikukoricát vásárolni, egyszerűen nagyon nagy igény volt rá, évek óta rágják már vele a vásárlók a fülünket, íme tessék. Pont olyanokat válogattunk össze ízben, színben és méretben, ami elengedhetetlen a tökéletes metódhorgászathoz, illetve csali tüskén is tökéletesen megáll. Szépen megemeli, különböző színekben, különböző ízesítésekben népszerűek lesznek. Biztos vagyok benne, hogy aki szereti a gumikukoricás horgászatot, annak nagyon fog tetszeni. A 2024-ben Szegeden megrendezett klubcsapat metódféder országos bajnokságon a Dovit csapata aranyérmet szerzett, így immár bajnokcsapatként büszkén jelentettem ki, hogy az eddigi prémium szériás etetőanyagot átkereszteltük, átalakítottuk Competition szériává. A Competition szériába az etetőanyagok minősége semmit nem változott, továbbra is ugyanazt a prémium minőséget képviseli, ugyanúgy megtalálhatók benne hallisztes, illetve szénhidrátbázisú etetőanyagok, ponty és a keszek horgászatára is. Ricsi, közösen sikerült megélnünk azt, hogy bajnokok lehettünk Szegeden, és te is hathatósan részt szoktál venni a versenyetetőanyagoknak az elkészítésébe, tesztelésébe. Kérlek, egy pár szóban mutasd be, hogy mi az a 2 újdonság, amit az idei évben a Competition széria már tartalmaz. Ez a 2 új tag, a Féder, illetve a Method Champion etetőanyag. Az egyiket elsősorban hosszú előkézéshez szoktuk ajánlani. Ugye ez egy szénhidrátos etetőanyag, nagyobb szemcséket is tartalmaz, így a hosszú elők és pontyozásban szerintem az egyik verhetetlen etetőanyagunk. A másik egy nagyon-nagyon magas pellet, illetve hallisz tartalmú etetőanyag. Ugye ezzel az etetőanyaggal sikerült a magyar bajnoki címet Szegeden a Matthyéren megnyernünk. Fontos megemlítenem, hogy itt az arányok tényleg kilettek maxolva, így ennek az etetőanyagnak az egyik fele képez egy metódmixet, a másik fele pedig mikropelleteket. Viszont ennek a bekeverése egyáltalán nem egyszerű feladat, hogy igazán fogósá váljon, tényleg be kell tartani azokat a lépéseket, és szerintem mutassuk be kedves nézőknek, hogy ők is ugyanolyan sikereket tudjanak vele elérni versenykörülmények között, ami nekünk sikerült. Egy ilyen magas beltartalmú etetőanyagnál, ráadásul amiben ennyi pellet szemcse van, nagyon-nagyon fontos, hogy 2 lépcsőben nedvesítsük föl, hiszen a pelletszemek a Method Mixből nedvességet fognak kihúzni, és hogyha ezt egybe áztatjuk föl, akkor túl csirizes lesz, illetve a pelletszemek nem tudnak annyi nedvességet magukba szívni, hogy azok fölpuhuljanak és tökéletesen működjenek a mederfenéken. Én ehhez most adok 2,5 deciliter vizet. Ugye a bekeverés ennél az etetőanyagnál fél liter vízzel az optimális, viszont mindig alkalmazkodnunk kell az adott évszakhoz. Nyáron ugye az etetőanyag a nap, illetve a szél miatt gyorsabban tud száradni, így esetleg több vizet vehet föl. Úgyhogy ez az 5 deciliter úgy gondolom, hogy egy nagyon jó kiindulási alap, és azokhoz a körülményekhez mindig próbáljunk meg igazodni, hiszen hogyha egy sekélytóba horgászunk, nem kell hozzá extra vizet adni, ugye ott az a fontos, hogy minél gyorsabban bontson, hogyha nagy távolságra horgászunk, szeles időben horgászunk, esetleg extrém napsütésben, akkor viszont fontos az, hogy az etetőanyagunk a tapadását megőrizze, így több vizet adhatunk hozzá. Egy 2-3 perc alatt a Method Mixből a pellet ki fogja rántani a nedvességet, ezért van szükség arra, hogy egy kicsit mindenképpen pihentessük, és 2 lépcsőben vizezzük fel. Ugye a pelletszemek elkezdtek már szépen fölpuhulni, így most igazából ezt a maradék vizet a Method Mix konzisztenciájának a beállítására öntjük rá. Picit csirizesnek tűnhet az első pillanatban, de egy pár perc pihentetés után a tökéletes állagot el fogjuk érni. És tulajdonképpen az életre hívója az volt, hogy a panírozott pelletek mennyire jól működnek a horgászatban. Mi ezt egy kicsit tovább gondoltuk, és azt vettük észre, hogy a Method Mix intenzitása, valamint a pellet helyben tartó eleje egy olyan kombót hozott létre, amivel akár bajnoki címet is lehet szerezni. Na akkor Ricsi, mutass egy gyors rostálást. Ugye nagyon fontos itt megemlítenem, hogy tényleg várjatok egy picikét, amíg a pelletszemek magukba szívják a vizet, így lesz a mixing tökéletes. Ezután már csak egy rostálás van vissza. Ugye minden Method Mixnek én úgy gondolom az egyik legfontosabb lépése az alapos rostálás. Ezt nagy lukú rostán próbáljátok meg áttörni, hogy a pelletszemeket ne zúzzátok szét, így egybe átpotyognak szépen rajta.
Egyébként egy rostált állapotában is látszik, hogy egy nagyon darabos etetőanyagról beszélünk, de pontosan ez a keveréknek a lelke, hogy ez a nagy mennyiségű pellet oda csalja és helyben is tartja a pontyokat. Nagyon jól lehet látni, milyen szépen felveszi a kosár formáját, ezzel nincsen más dolgunk, csak pontosan horgászni, és akkor jönni fognak az eredmények. Évek óta kiemelt figyelmet szentelünk saját boiliainknak, és a beltartalom mellett a csomagolás megújulására is odafigyelünk, hiszen ez a csomagolás tartja frissen a boilikat. A boilik összetételét folyamatosan változtatjuk, természetesen pozitív irányba, hogy még szebb, még nagyobb fogásokat tudjuk elkönyvelni, és új ízek is csatlakoztak a már meglévőekhez, viszont mielőtt ebbe belemennénk, Janihoz fordulok, és egy kicsit beszélgessünk arról, hogy a főzött és az oldódó boilik között hatásmechanizmus tekintve mi a különbség. Alapvetően a főzött boilik nem oldódnak, nem esnek szét a vízben, legalábbis nem annyira gyorsan, mint az oldódó boilik, viszont dolgoznak, folyamatosan adják ki magukból az íz, aromaanyagokat, és ezáltal érik el azt a csalogató hatást, és nem csak egy golyó lesz bent a vízben. Tehát, hogyha valaki egy többnapos horgászatot tervez, akkor nyilvánvalóan főzött boilival fog etetni, nem pedig oldódóval. Attól függ, hogy mi a cél, igen. Végig lehet horgászni egy 2-3 napos horgászatot is az oldódó boilival. Az oldódó boili ugye sokkal gyorsabban, benne is van a nevében, gyakorlatilag oldódik, sokkal gyorsabban adja ki magából azt az aroma ízanyagot, ami benne van. Sokkal gyorsabb pecát lehet vele elérni. Egy intenzíven telepített tavon például én azt mondom, hogy sokkal inkább az oldódó boilit választanám én, akár egy több napos horgászatra, és 2-3 napról beszélek. Nyilván egy hetes horgászatnál ott azért már a főzött boili az, ami legalább a második-harmadik nap után már erőteljesebb szerephez jutna. Ráadásul olyan vizeken is el tudom képzelni, ahol például zavaróhalak élnek, keszek, kárász, törpeharcsa, a főzött boili anyagszerkezete önmagában keményebb, nem oldódik a külseje, inkább csak dolgozik. Én leginkább úgy horgásznék egy többnapos horgászaton, hogy a horgászatnak az első ütemében nagyobb arányban lenne benne az oldódó boili, és szépen tolnám el az arányt a főzött boilihoz. Ugye a főzött boili meg fogja várni várhatóan a nagyobb halakat, és ezáltal sokkal sikeresebb lehet egy túra, viszont az oldódó boili miatt sokkal gyorsabban beindulnak a kapások. Tehát akkor azt tisztáztuk, hogy a főzött boili nem oldódik, csupán dolgozik, viszont egy oldódó boilit, ha valaki még nem próbálta, nagyjából hogy képzelje el az oldódását? Órák, napok? Vízhőmérséklettől és nyilván az apró halak jelenlététől függ. Nagyjából 2-3 óra alatt oldódik fel egy-egy szem normál körülmények között, hogyha sok az apróval, akkor ennél lehet ez gyorsabb, illetve hogy egy nagyon álló víz van és nincs annyi apróval, akkor, és hozzá kell tenni, hogy hidegebb esetleg a víz, akkor egy 4-5 órás oldódás is előfordulhat. Nagyon fontosnak tartom megjegyezni, hogy a főzött boilik esetén mindegyik ízesítés 4 kilós gazdaságos változattal is rendelkezik, hogyha valaki épp csak kipróbálni szeretné ezt a verziót. A főzött és oldódó boilik mellett az idei évtől 1 kilós kiszerelésben kapható lesz nálunk prémium minőségű boili. Egy boili minőségét alapvetően a felhasznált alapanyagok határozzák meg, és ennél a családnál nem kötöttünk kompromisszumot. Nagyon jó minőségű hallisztek, ráklisztek és a Cheesy River esetén sajtlisztet is alkalmaztunk. Csapattagjainkkal közösen hosszú ideje együtt teszteljük már ezeket a boilikat, számos nagyon szép fogást tudhatunk magunkénak. Miben különböznek ezek a boilik az előzően bemutatottaktól? Alapvetően ezek is főzött boilik. A különbség az előző főzött boilihoz képest leginkább a felhasznált állati fehérje mennyiségében rejlik. Ezt az előző években megjelent csalizó boilik ízesítéseiben csináltuk meg. Nagyon hiányzott a palettánkról azokhoz a boilikhoz egy olyan kilós kiszerelés, amivel gyakorlatilag meg tudok oldani egy-egy horgászatot.
Igen, én is ezt vettem észre, hogy ezekkel az ízesítésekkel bárhova megyünk az ország minden területén, a vadvizeken is, nagyon eredményesek tudunk lenni, úgyhogy nem tartottuk fontosnak új ízek megkeresését, hanem már a meglévőekre alapoztuk ezt a családot, és egyértelműen pozitív a visszajelzés, hiszen versenykörülmények és hétköznapi horgászatok között is nagyon szép fogásokat könyveltünk el. A balanszírozott prémium csalizó boiljaink 2 évet töretlen sikernek örvendenek, 2 új tag csatlakozott hozzá. Jani, felét fordulok és már meg is kérdezem egyből, balanszírozott boili, mit jelent ez, olyan, mint egy wafter? Igen, gyakorlatilag olyan, mint egy wafter, annyi a különbség, hogy a klasszikusan elfogadott waftershez képest, ezt, hogyha bedobod a vízbe, akkor nem fog felemelkedni. Alapvetően boilizásnál ugye az etető boilikat használjuk, illetve boilival is etetünk. Ezek nehéz csalik. Ezek nehéz csalik, így van. Hogyha arra jár egy ponty és szívogat az etetésen, ez sokkal könnyebben mozdul, orvostól, mindenestől, és sokkal könnyebben bekerül a hal szájába. Tehát nem nehéz elképzelni a keresgélő hal, ahogy szívogatja föl a nehéz boilikat, hirtelen, amint a balanszírozott boili közelébe ér, a legkisebb szívás hatására már is a szája felé megindítja a orgot, és ha jól látom, ennek van most egy kisebb verziója is, őt mire használjuk? 12 mm-es méretű boilikat készítettünk, gyakorlatilag 2 fő felhasználási területe van. Nyári időben simán egy bordás, kosaras vagy éppen metódos horgászatnál kerülhet a csalitüskére is, illetve a téli időszakban a boilis horgászok is, mint mindenki más finomít. Jóval kisebb horgokkal és jóval kisebb csalikkal, könnyebb csalikkal szoktunk ebben az időszakban horgászni. Ez látszik is az eredményen, sokkal több kapást lehet elérni egy 12-es boilival, mint akár egy 16-os, 20-as vagy 24-essel ebben az időszakban. És akkor kanyarodjunk át egyből a másik családhoz, ami ugyancsak nagyon intenzíven dolgozik, mégiscsak egy keményített kivitel. Mi a jelentősége ennek a rendkívül kemény anyagszerkezetnek? Hozzáteszem, ez is prémium minőség. Keményített boilikat általában akkor használjuk, hogyha vagy nagyon sokáig kell, hogy kibírja a vízben, hogyha nagyon sok az apró hal, illetve nyilván a törpeharcsák ellen egy olyan megoldás lehet, ami segíti azt, hogy megvárja a maga a boili, vagy annak töredéke a nagyobb halat. Így van, ebben is meg tudlak támogatni, hiszen Janival közösen horgáztunk már törpeharcsás vízen, és látványos volt a különbség a balanszírozott és a hardboili teljesítménye között. Amíg a balanszírozottat le tudták faragni, addig a hardboilival nagyon nehezen bírtak. Szintén egy nagyon fontos információnak tartom, hogy amíg a balanszírozott boilinál minden dobozban 16 és 20 mm-es, addig a hardboili esetén 20 és 24 mm-es golyók állnak a horgászok rendelkezésére. ...2024-ben talán a PVA Bagmix volt az a termékcsalád, amiben a legnagyobb munkát fektettük, 1000 és 1000 órát teszteltük, viszont ennek a bemutatását nézzétek meg egy vízparti beszámolóból. Milyen beltartalma van ezeknek a Bagmixeknek, és nagyjából mi az összetétele? Mindegyikben találhatóak pelletek. Nyilván a szénhidrátosban szénhidrátos pellet, fehérésekben hallisztes pelletek a jellemzőek, roppantott kukoricától kezdve az előemésztett hallisztig, tehát különböző textúrák találkoznak ezekben az zacskókban. Igazából mindegyik úgy van kialakítva, hogy a rajta lévő íznek megfelelő legyen a beltartalma is, tehát a krillesbe krilliszt található, a Tiger Nutsba roppantott darát, tigrismagyoró. Ponty horgászatához készült ez a termékcsalád, viszont a tigrismagyorossal egyértelműen lehet a nyár folyamán az amúrokat is megcélozni. Igen. Egy jó amúros etetésen, egy amúros boilival, adott esetben kukoricacsalival, ez a PVA tasakban amúr horgászatára is tökéletesen alkalmas lesz. És nem utolsó szempont az, hogy egy nagyon jó árértékarányú termékcsaládról beszélünk, tehát tökéletesen megfelel ennek a PVA Bagmixes horgászatnak. Biztos vagyok benne, hogy aki ezt kipróbálja, számtalan szép testű pontyot fog vele fogni. És íme itt van már a Spicy Red teljes életnagyságában, akkor még nem volt nálunk, ráadásul azóta becsatlakozott még egy új íz, a Cheesy River, amivel tulajdonképpen a folyóvízi pontyokat és márnákat vehetitek célba.
Bízunk benne, hogy ezzel a kis filmmel sikerült kedvet csinálnunk ahhoz, hogy kipróbáljátok 2025-es újdonságainkat. Ehhez nincsen másra szükség, csak hogy lemenjetek a vízpartra, és minél többet horgászatok. Búcsúzom tőletek, sziasztok!